No szevasztok, kacok, én Nubi vagyok, hát és ebben a videóban, hát gondolom mindenki kíváncsi azt, hogy nekem milyen agyam is van. És hogy mennyire vagyok okos, vagyis. Hát most csak én vagyok itt egyedül, most nincs itt velem Viking sajnos, ő már alszik, vagy nem tudom mi van. De remélem, hogy én is tudom hozni a hangulatot. Szóval hát ő a 9-ből 9 az ugye 0 logikusan. Szóval hát ja. És ebben a videóban nem nézzük azt, hogy milyen okos vagyok 11 évesen is. Szóval hát akkor jó szórakozást kívánok. 20. Igen. Ilyen füstkérdéseket is már most így tudok. Tehát ja. Csakoljátok le mind a kettőnek a csatornáját, szóval hát ja, megéri. Ilyen csajokkal vagyok, nem tudom. 18. Hát egyelőre egyenlő. Figyelek közben, ne kérdezzetek, miért az easy-re szavaztam. Azaz. Mindegy. Nézzük azt a betyár mennyien eltalálták. Valakinek 11. Nem tudná. Az igen, valaki a szép mennyi számolást adott meg valaki már. Hát szerintem így ki fogok kapni. 11. Jó tudom. Meg se előzön, ott maradhat lejjebb. Még egyszer, nem tudom, ilyen rögös idiket fog én, nem tudom. 12. Kabánával színál. Ha akartok még videót, akkor írjátok le kommentbe, ugye? Ja. Nézzük a kövét. 4. Hát ez eléggé könnyűk ezek a kérdések egyelőre, de hát ezek nem lesznek annyira könnyűek már. Nyilván ezek még könnyűek, szerencsémre. Majdnem elejtettem valamimat. 0. Hát ez elég egyértelmű, 0. Azt tudjátok, mint de mi a tökön? Hogyan találják el előbb, mint én? Előbb eltalálom őket, nem tudom mi a... 23! Aj. Higgyétek el, azért ezeket is nem könnyű kiszámolni. Hát ezeket nem vannak maradva. Hol van az egy? Na, itt is van az egy. Bro, hogyan van már most itt velem? Jaj, nem is nyomtam be a kedvenc imótomat. Igen, ez az imótom. Nem tudom, hogy gyönyörű. Összeszínek kéne kapkodnom magam. Ha most is ezt előbb talál... Brr. Mi? Dehogy is. Hát előbb eltaláltam. Adja a biztosítást. Nem ezt a faszomba. De... Jó, ma már ilyeneket honnan tudjak, gecid? Roncson már el, kérlek. Jó van már ilyeneket honnan tudjak már? Azt se tudom, hogy van most ez így angolul, vagy nem tudom. 2. Most is ezt előbb találtam, én nem tudom, mit csinálok az. De azért ott van, előbb eltaláltam. Jó van.
Na jó van, elmész a picsádba. Elmész a picsába. Ilyeneket honnan tudjak? Honnan a faszomba tudja, bazd meg? Honnan a picsába? Jó van, már meg fogja nyerni ez a kis harmadikos. Elmész a büdös kurva anyádba. Elmész a rákba már. Kérde. Most erre amúgy mit mondjak? Ugyanazokat adja be! Hát de most te... Kurvára anyád, bazd meg! Mármint családbarát. Persze, ilyenkor már be tudod adni az ilyen könnyű kérdéseket, inkább nem is válaszolok rá, mert felcseszt az agyamat. Persze! Faszom már! Persze már! Simán ott lehettem volna az első helyen. Ezt nektek, ezt nektek, ezt nektek, akik ott vannak. Úristen! Nézzük is meg a gyönyörű szép imótokat. Úristen, médiumot akarsz? Médiumot akar menni? Csáv, ezt úgy le fogom verni. Nem foglak titeket verni, köcsögök. Azért van. 4. Nyilvánvalóan 4. Hogyan a rákban? Hogyan a rákban vannak valameddig? Persze! De ne küldjen már, mert ez miatt nem tudok figyelni, te buzi. Na! Jó, egy szinten vagyok azzal a köcsöggel. Jó. 42. Tikmixeltem. Tikmixeltem amúgy. Persze. Persze, egy másodperc a lócsicsáját az. Most tényleg nem tudtam fejbe. De hogyan vannak ezek már most feljebb nálam? Milyen? Mi van? Mi van? Nem is ennyi idő. Akkor a harmadik helyet hogy józzam már vissza? 7x749. Na azért ott vagyok! Ott vagyok még az toppon. Bár azt nem értem, hogy a csajok hogy vannak nálam előrébb. Előbb találtam el ennél a köcsögnél. Előbb találtam. Na jó van. 6. Azaz! 6. Jó, amit itt mixeltem. Jó, utolértem ezt. Na, ez biztos, hogy tudtam, hogy ez ilyen, nem tudom, harmadikos vagy második. 9. Hozom vissza. Hát, bro. Hogy van már feljebb nálam egy szinte? Persze! Azért. A mámitádon sokkal gyorsabban lehet már. Én nekem nagyobb a skinem. Én nagyobb vagyok. Na, szóval, mégében a szinten vagyok vele. Paz, nem láttam a 6-ot. Milyen 3-at, 6-ot, na. Milyen 2,5 másodperc? Lócsicsa. 16. Haj. Azaz! Meg fogom előzni.
Meg fogom lelőzni ezt a ribit. Na mi van? Na mi van? Ezt nem tudod? Na ezt nem tudod? Na akkor ez neked te. Ja, kicsit köcsög volt. Az neked 14! Az neked 14! Jó, metyám. 16. Nyilván már 16. Lehet összehozom a második helyet, skacok. Azért már nem van képbe ez a csaj. Nem tudom, ez nem tudom, egy ilyen másodikos vagy a harmadikos. 19. Azaz! 19. Kicsit kellett nekem is így gondolkoznom. Persze, már egyből kitanáltad. Aha. Szerintem ez nem tudom, google-ozik. Még nem tudom. 48. Azaz! Utolértem! Le fogom hagyni! Let's go, let's go, let's go, let's go! Nem válaszolt. Let's go, lehet, meg fogjuk nyerni. Lehet, lehagyjuk ezt a köcsögöt. Nem! Bazd meg, nem. Oh. 3-szor kellett volna beszorozni. Oh. Bazd meg. Hát, ezt szoptam. 2 ez most már. Hát akkor nem hozom össze. Persze. Azaz! Pusztulj el! 2. Azaz. Jó. Ha egyet is elront, és mi eltaláljuk, akkor én nagyon boldog leszek. Jó van. Nézzük. És akkor így 6. Let's go. Na mi van, elcseszte? Úram, atyám, milyen 22 bazag, az elejében már meg lehetett állapítani, hogy 6-ot kell hozzáadni. Ha ezt elrontja. 40. Let's go! Elrontja? Nem rontja el. Ne, no, skacok, ne. Duda! Let's go! Ne, ezt meg fogja nyerni. Bukta. Ez bukta nekem. Oh! Édek! Nem! Ó, de nem már egyszer egy... Mi van? Atyám. Hát, ezt végül elvesztettem sajnos. De hát, ennyi is lett szólna szerintem ez a videó. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Szevasztos, kacok, és nubok vagyunk.